Like that? Infinite? Infinite. Okay. Tízes a legjobb. Hát, 3-as. Hát, ha éppen nem fáj semmi, akkor 10-es. Nem is tudom megmondani, igazából csupa jó dolog történik velem mostanában. Nem olyan könnyű ebben az országban boldognak lenni. Hát a magyarországi helyzet miatt. Mert rossz a hangulat az országban, rossz a politikai hangulat, rossz a közélet, rossz irányba megy az egész. Jó idő van. Hát a 10-es azért vagyok a legboldogabb, mert van 2 kis pici unokám. Tehát az emberek bunkók sokszor, és ez kikészít. Igen, vannak nehézségek, de igazából szeretet megvan, egészség megvan, úgyhogy ez tesz minket boldoggá. Csak itt a Földön, ha Jóisten megsegít, mely tisztelettel Jóisten előtt. Miami Beach, az egy nagy álom. Még szeretnék találkozni valakivel. Addig. Hát ha minden jól megy, akkor még Magyarországon, de nem valószínű. Villamos én itt lennék az országban természetesen. Hát 5 év múlva valami rádióban szeretnék dolgozni. Nem tudom, utazni szeretnék, megismerni a világot, de azért, hogy Magyarországot támogassam ebben. Talán valami külföldi városban. És te? Én is.